F80-as személyvonat érkezik Budapest keleti pályaudvar felől a 4. vágányra, és indul tovább 11 óra 16 perckor Gödöllőre. A vonat Gödöllő állami telepek kivételével minden állomáson és megálló helyen megáll. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak! Z60-as zónázó vonat érkezik Budapest keleti pályaudvar felől a 4. vágányra, és indul tovább 11 óra 26 perckor Szolnokra. A vonat Sűrsávig nem áll meg. Sűrsávtól Abonyi út kivételével minden állomáson és megálló helyen megáll. Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megálló helyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha van felszálló utas, vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak! S76-os személyvonat érkezik Pilisvörösvár felől az 5. vágányra. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak! Z60-as zónázó vonat érkezik Szolnok felől a 2. vágányra, és indul tovább 11 óra 34 perckor Budapest keleti pályaudvarra. A vonat Kőbánya felső állomáson áll meg. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak! S76-os személyvonat indul Pilisvörösvárra 12 óra 6 perckor az 5. vágányról. A vonat minden állomáson és megálló helyen megáll. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy 2024. április 7-től a Rákos és Pilisvörösvár között közlekedő S76-os személyvonatok kísérleti jelleggel kanóz nélkül közlekednek. Kérjük, menetjegyüket szíveskedjenek felszállás előtt megváltani, mert a menetjegyek és bérletek érvényességét jegyellenőrök ellenőrizhetik. A vonaton érvényes menetjegy nélkül utazóknak a menetdíjon felül a díjszabásban előírt pótdíjat is meg kell fizetniük. A 4. vágányon vonat halad át, a vágány mellett kérjük vigyázzanak! Az 5. vágányon vonat halad át, a vágány mellett kérjük vigyázzanak! A 2. vágányon vonat közlekedik, a vágány mellett kérjük vigyázzanak! S60-as személyvonat érkezik Budapest keleti pályaudvar felől a 2. vágányra, és indul tovább 12 óra 31 perckor Sűrsávra. A vonat minden állomáson és megálló helyen megáll. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak! Értesítjük kedves utasainkat, hogy a Gödöllő felől 12 óra 42 perckor érkező és Budapest keleti pályaudvarra tovább induló S80-as személyvonat előreláthatólag 5 percet késik. S80-as személyvonat érkezik Gödöllő felől az 5. vágányra, és indul tovább Budapest keleti pályaudvarra. A vonat Kőbánya felső állomáson áll meg. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak! S60-as személyvonat érkezik Sűrsáv felől a 3. vágányra, és indul tovább 12 óra 59 perckor Budapest keleti pályaudvarra. A vonat Kőbánya felső állomáson áll meg. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak!